Kapuhúzás a Giberti vízerőmű duzzasztógátjánál. Megszokott az esemény, mindennapos a látvány, ahogy az erőművet tápláló vízmennyiséget újra meg újra hozzáhangolják a Hernád adta lehetőségekhez, hogy mindig a legtöbb energiát nyerhessék ki, a lehető legnagyobb esést biztosítsák a munkavégző víztömeg számára. 11,5 kilométerrel lejjebb hasonló rendszer szerint működik a Felsődobszai erőmű is. A kép mindennapos, mégis generációk munkája kapcsolódik hozzá. Giberton 1903-ban, Felsődobszán 1911-ben épp úgy ez a látvány tárult az akkori, vadonatúj műtárgyat szemlélő elé, mint napjainkban. E két kis vízerőmű ugyanis hazánk első ilyen jellegű energiatermelő egységei közé tartozik, melyek ráadásul a felújításokat leszámítva javarészben mind a mai napig a századforduló idején készült berendezésekkel üzemelnek. Nem elsősorban teljesítményükben, létükben fontosak tehát, hogy élő, a mai napig hasznos, aktív múzeumként emlékeztessenek a hazai vízerőmű építés több mint 100 évvel ezelőtti kezdeteire. Bármennyire is közcélokat szolgálnak napjainkban, mindkét villanytelep saját vállalkozásban, mondhatni uradalmi magánerőműként épült. Felsődobszán dr. Bárczai Gábor, Giberton báró Harkányi János földbirtokos építkezett, és hozott létre részvénytársaságot a vízerőmű építésére, persze nem minden előzmény nélkül. A giberti vízerőmű jelenlegi területén a 18. század derekán vízimalom üzemelt. Ezt a vízimalmot az üzemvíz csatornába vezetett víz hajtotta meg, amit békési kubikosokkal áshatta ki abba az időbe. Úgyhogy gyakorlatilag minden feltétel rendelkezésre állt ahhoz, hogy itt valaki a későbbiek folyamán egy vízerőmű építésébe fogjon. A Hernád teljes magyarországi szakaszán alsó szakasz jellegű, egyenletes lejtéssel kilométerenként 1 métert esik. A giberti és felsődobszai vízerőművek 4 méter körüli duzzasztásukkal az optimális megoldást jelentik a rendelkezésre álló vízerő lehető legjobb kihasználására, ugyanakkor a táj minél kisebb mértékű megváltoztatására. A vízerőművek feletti folyószakaszokon gazdag vízi világ alakult ki, hangulatos nádasokkal, egy élő, gazdag flórájú és faunájú folyó természetes képével, ahol a turista szeme elé gyakran kerülhet jégmadár, gyurgyalag, partifecske, kócsag. Híres az erőművek környéke a horgászok körében is. A turbinák által megforgatott, oxigéndús víz legendás halbőséget eredményez. Mindkét energiatermelő egység békésen illeszkedik a tájba, környékükön ideális feltételeket kínálva a rekreációs és horgászturizmus számára. Jó példa erre a felsődobszai erőmű üzemvíz csatornájának környéke, mely hangulatos üdülőteleppé vált, többek közt köszönhetően a vízerőmű nyújtotta egyenletes és biztonságos vízmagasságnak. Mindemellett maga a Hernád is megőrizhette élő jellegét, hisz az erőművek mögött összegyűlő hordalékot legtöbbször a folyó természetes árvizei söprik ki. A mérések szerint a műtárgyak semmilyen elváltozást nem okoztak a Hernád ökológiai és fizikai viszonyaiban. 100 évvel ezelőtt élt eleink alkotásai tehát mind műszaki, mind hidrológiai szempontból ma is tökéletesen megállják helyüket. Ha ma épülnének ezek az erőművek, véleményem szerint ugyanolyan jó műszaki megoldást szolgáltatnának, mint amilyen az közel egy évszázadon, illetve egy évszázad alatt be is bizonyult. Ezek az erőművek kiválóan üzemeltek, a teljesítményük annyi, amennyit ez a folyó ki tud magából adni. ...1903-ban Gibert vízerőműve az onnan majd 40 kilométerre lévő Jajhalmi uradalmat látta el villamos energiával. Felsődobszáról pedig a Malom és a környékbeli falvak bekapcsolását követően hamarosan megépült a Miskolc felé kapcsolatot biztosító tápvezeték. Az erőművenként rendelkezésre álló, körülbelül fél megawattos teljesítmény kezdetben jócskán elegendőnek bizonyult,
olyannyira, hogy a távolabbi környék villamosításának elindításában is főszerepet játszhatott e két kis vízlépcső. Napjaink fogyasztói társadalma természetesen messze túlnőtte az akkori igényeket. Mégsem mondhatunk le két energiatermelő egység működtetéséről, már csak a megváltozott gazdasági és környezeti körülmények miatt sem. Mindkét vízerőmű megújuló energiaforrást használ, a vízenergiáját, és ugye ez amiatt fontos minél többet ebből kihasználni, mint a szélből, mint a vízből, mint a napenergiából, hisz ez primer energiát takarít meg, tehát mondjuk kőolajat, földgázat kevesebbet, esetleg szenet kevesebbet kell elégetni, illetve mellette csökken a szén-dioxid kibocsátás azáltal, hogy ezek az erőművek szén-dioxid mentesen termelik meg azt a villamos energiát, amit az országos hálózatba tudunk szolgáltatni. A 3 millió kWh teljesítmény éves viszonylatban azt jelenti, hogy körülbelül 1000 normál háztartásnak a villamosenergia igényét tudjuk fedezni. Mindezt tisztán, szennyezőanyag kibocsátásmentesen, megbízhatóan. Most pedig lássuk az immár 100 éves ipari hagyomány mindennapi működését. Mindkét létesítmény üzemvíz csatornás vízerőmű, Gibárton 4,4, Felsődobszán 3,6 méter eséssel hasznosítva a Hernád energiáját. A különbség a vízturbinák, és ebből adódóan az erőművek belső eltérő elrendezésében van. A gibárti vízerőműben a Francis vízturbinák és a Ganz generátorok egy tengelyen helyezkednek el, percenként 150-es fordulatszámon üzemelve. A Gerebrácsra a Hernád körülbelül 3 méter per szekundumos sebességgel érkezik meg, a járókerekeken keresztül másodpercenként 9 köbméter víz ömlik át. Ez adja a mintegy 400 lóerőnyi forgatónyomatékot, amivel hajtjuk a generátort. És itt termelünk generátoronként 250 kW-nyi villamos energiát. Az alapjaiban több mint 100 éves technika természetesen felelősségteljes üzemeltetést igényel, működés közbeni állandó megfigyeléssel és időszakos leállásokkal járó tervezett vizsgálatokkal. A karbantartási műveletek után minden esetben az úgynevezett szinkronizálás jelenti az áramtermelés ismételt elindítását. A generátorok szinkronizálása azt jelenti, hogy álló helyzetből elindulunk a gépekkel, mégpedig úgy, hogy a turbina térbe vizet juttatunk, a turbinalapátok, terelőlapátok nyitása után megkezdődik a forgó mozgás. Majd ez a fordulat elkezd emelkedni, és amikor eléri a szinkron fordulatot, és a gép kapcsai megjelenő feszültség paraméterei megegyeznek a külső hálózat paramétereivel, ekkor megtörténhet a hálózatra kapcsolás, és innentől kezdve a gépegységünk a hálózatra termel. –11,5 kilométerrel lejjebb Felsődobsza erőműve akár a gibárti öccsének is tekinthető. Belső elrendezésében azonban alapvetően különbözik a függőleges tengelyű Francis, illetve a további két kisebb generátort hajtó Kaplan turbinák miatt. A főgenerátorok keltette kisebb szél is érthető, hiszen üzemi sebességük a gibárti kétszerese, mintegy 300 fordulat percenként. Az üzemcsarnok képét alapvetően meghatározzák a függőleges turbinatengelyek és a vízszintes generátortengelyek közötti szöghajtás hatalmas dómjai, melyekben a kezdetben beépített mahagónifából készült kúbfogaskerekek után immár öntött vas, ívelt nyílfogazatú Citroën gyártmányúak működnek 1923 óta. Az erőmű másodpercenként több mint 8 köbméter vizet fogyaszt. Teljesítménye nagyjából a gibártinak megfelelő 0,52 megawatt. Ha a látogató belép két erőmű területére, nem csak egy hasznos és környezetbarát energiatermelő üzemképét láthatja. Óhatatlanul megérinti a századforduló hangulata is. Az egykori résztáblák, a frissen olajozott és állandóan karbantartott alkatrészek, a forgógenerátorok megtestesítette vízerő, mértéktartó, de mégis lenyűgöző együttese. Energiatermelés, értékteremtés, a mindennapos üzem fegyelme és folytonos megbízhatósága, a szolgálat tisztessége ötvöződik a 100 éves tradíció iránti főhajtással. Munkáló, örökfiatal, modern múzeum lehetne talán a megfelelő kifejezés két hely hangulatára.
Nem lehet véletlen az sem, hogy e két vízerőmű generációknak biztosított és jelent ma is állandó megélhetést. Az itteni szakmai pályák hosszát nem néhány évben mérik. És ha baj van, mint történt 2010-ben a Hernád eddigi legnagyobb árvize során, igazán megmutatkozik a közösség ereje és összetartása. Volt ilyen, hogy megpróbáltak bennünket hazaküldeni, volt olyan, hogy haza is mentem délután 6 órakor és éjjel 2-kor meg visszajöttem, tehát 4 óra után. Úgy érzi az ember, hogy nem is tehet más. Tehát volt nekünk egy vezetőnk, aki kérdezte, hogy hogy bírjátok, fiúk, és akkor mondtam, hogy hát ez bennünk föl sem merül, egyszerűen csinálni kell és kész. Ez tényleg, én úgy éreztem meg, úgy értem meg, hogy én úgy éreztem, hogy itt kell lenni és csinálni, ameddig csak meg nem szakad az ember. Ugyan több megoldás is ismert a Hernád vízerőkészletének jobb hasznosítására. Erőmű építési tervek épp úgy, mint a meglévő egységek berendezéseinek fejlesztése, e két technikatörténeti erőmű léte nem forog veszélyben. Fontosnak érezzük ezt a két erőművet jelenlegi formájában megőrizni, hisz a hazai energetikai gépgyártás egyik komoly példája. Az országban ilyen öreg működő erőművek már nem léteznek sajnos, ezeket mind elbontották, és szeretnénk ezt bemutatni az utókornak, de természetesen emellett szeretnénk korszerű módon energiát termelni, és azokat a részeit az erőműnek, amely nem látszik, azokat felújítani. Gibert és Felső-Dobsza erőművei. A tiszta energia, a büszkén vállalt hagyomány, az értékteremtés és értékmegőrzés ma is munkáló emlékművei, melyek immár több mint 100 éve létükkel igazolják nem csak a szennyezésmentes energiatermelés, de egyben a környezettudatos, tiszta és felelős gondolkodás állandó, stabil sikerét és fontosságát is.